Sziasztok! Üdvözlök mindenkit az SPS Printing Solution legújabb videójában, ahol a DTF technológiát fogjuk bemutatni, ami mostanában nagyon trendi. Megnézzük, hogy mit tud ez. Egy 2100-as nyomtatóval, gyári festékről beszélünk. A DTF fólia az, ami speciális. Rendesen a tálcára rárakjuk a fóliát, rögzítjük két ponton egy ragasztószalaggal. A gyári szoftvert fogjuk használni, tehát itt még a színprofil meg ilyesmi az nem lesz tökéletes, de végül is most egy tesztről beszélünk, megnézzük, hogy mit tud. Amit érdekes, egy közepes minőségen fogunk nyomtatni, a tinta szintet pedig mínusz mondjuk 25%-ra fogjuk állítani a színes festéknél, jó, tehát mínusz 25%, a kontrasztot azt jól feltoljuk, hogy jó élénk legyen a szín, mert majd látni fogjuk, hogy a színprofil miatt ez vissza fog mattulni, és akkor csinálunk egy nyomtatást, nézzük meg, mi fog történni. Jó, még természetesen rippel a szoftver, addig elmondom a hőmérsékletet, 150 fokra kell beállítani a hőprést, és ebben az esetben, ha jól emlékszem, 10 másodperc, igen. Itt pedig egy műszálas anyagot fogunk használni. Maga a műszálas anyag nincsen előkezelve, tehát szimplán egy műszálas szürke póló lesz. Jó, megjött közben a fájlunk, csináljuk a nyomtatást. Megjött a nyomatunk, így néz ki. És akkor jön a porozás. Vagyis bocsánat, még először a fehér réteg. Most itt a szoftverbe fogom megcsinálni azt, hogy átállítom a színt. Tehát természetesen azért ennél van jobb megoldás is. Kijelölöm igazából alapvetően a színeket, és akkor eltűnik a nyomatunk, ilyenkor visszaváltunk Dark Color T-shirt white nyomatra, és akkor itt látjuk, hogy megkapjuk egy kis flekkünket. Természetesen itt lehet látni, hogy vannak benne kis piszkok. Még egyszer hangsúlyozom, most egy tesztelésről beszélünk, úgyhogy ez most ebben a pillanatban nem kardinális. A fehérnél nagy sebességűre tesszük, és mínusz 50%, hát mondjuk legyen mínusz 45, talán ez így jó lesz, és akkor utána nézzünk egy nyomatot ebből is. Közvetlenül utána nyomtatjuk rá, talán egy nagyon picit megszárad az a festék, de nem vagyok benne biztos. Szerintem igazából inkább a nedves festékre fog rákerülni, ugye, mert ennyi idő alatt a fólián nem fog megszáradni a nyomatunk. Igazából ezzel a porral szépen vékony bevonatot fogunk felkészíteni. Ez ugyanaz igazából, mint a szitázásnál lévő transfer dolog. Lepöcköljük róla a felé. Két lehetőségünk van, vagy lebegtetve megolvasztjuk egy picit a ragasztó réteget, tehát az, hogy betoljuk a nyomtató, vagy a vasaló alá, és így fölé tartjuk, és akkor megolvasztjuk. Vagy pedig az a lehetőségünk van, hogy egy főpisztollyal igazából picit magát a ragasztó réteget megolvasztjuk. Nagyjából így néz ki. Elkészült a fóliánk. Ugye, hát ugyan fehér ragasztóporral az elején szín. Ez egy műszálas póló, mint ahogy már említettem. Rátesszük a műszálas pólóra. A póló természetesen nincsen előkezelve. És akkor megyünk rá egy réteg, vagy egy nyomással, ami ugye 10 másodperc. Nagyon fontos lesz majd, hogy a 10 másodperc lejárta után magának a fóliának ki kell hűlni. Ez egy fontos történet. Tehát amikor ezzel végeztünk, akkor ennek a fóliának ki kell hűlni. Ha a fólia nem hűl ki, ugye akkor nem tudjuk róla leszedni rendesen. Hát vagy várunk, vagy egy kicsit megmozgatjuk, vagy ami szimpatikus, de ennek le kell hűlni ennek a felületnek, mindenképpen, mert addig nem tudjuk leszedni róla szépen a fóliát, tehát ez még mindig meleg. Megnézzük, hogy jó-e.
de már annyit hűlt, hogy le tudjuk szépen húzni róla a felületről. Na, és akkor így néz ki maga a nyomat. Ha megnézzük közelebbről, szerintem teljesen rendben van. Még egyszer hangsúlyozom, ez egy műszálas póló, és a műszálas pólónál igazából nem használtunk előkezelő folyadékot, semmit. Utána mi csináljunk egy ilyen 2 másodperces hőrögzítést, tehát ilyenkor még vissza kell rakni, és akkor utána lesz teljesen kész a termékünk. Én azt gondolom, hogy, hogy teljesen rendben van a minőség. Ha megnézzük a nyúlékonyságot, tehát az is rendben van. Úgyhogy igazából magának a fóliának és a pornak az előrendelése az ezzel a videóval együtt megkezdődött. Az árakat is megtalálhatják a weboldalunkon, csak ilyen kis kezdő csomagokat fogunk összeállítani, mivel mindenki kipróbálhatja. Nem kell hozzá végül semmi, csak a por meg a festék, mindahogy lehet látni, vagy bocsánat, por meg a, meg a fólia, mindahogy lehet látni tökéletesen, lehet műszára, vászontáskára, bármire transferálni ezt a nyomatot, tehát egy jó részt kibővül a lehetőségek tárháza, tehát rengeteg mindent lehet ezzel csinálni ezután.